egészen. Nem is biztos, hogy végig kell másznunk, majd a trekket átküldök. Hát itt a fin. Tehát ezt a nyomvonalat lehet, odáig a villanyoszlop még kellene megnyírni, de itt kéne végig menni a sinek. Itt Végigbattyoghatunk. két vágány van ráadásul. Igen, mert ez bemegy a telephelyre, ez megkerül föntről, végig megvan egészen föl. Tehát ezen kell végig menni, vagy leátlózni ezen a sártengeren, ami erős. Tehát az is lehet, hogy ha olyan az idő, akkor ennyit kell csinálni. Ha nem akarod összesározni magad, szerintem erőltessük. Ez elég sáros. Aha. És úgy átlósan ott az a kis zöld folt van. Igen? Ott vissza kell menni a sínre. És Igen. akkor a patakmeder ott van, ahol a sárnak vége. Tehát ott van egy vájú. Aha. És akkor jobbra, ott van vége a patakmedernek, ott át lehet menni. Ott van egy derítő. Aha. De hát ha akarod, oda battyoghatunk, nem tudom. Nézzük meg. Jó. Ha neked nem gáz, nekem Nekem nem. És te cipőt lettem hozzá. Nem vész. Időjárás, ha meg van fagyva, tök jó. Ezt nem régen csinálták szerintem, mert alul már benőtte a fű. Úgyhogy ha a sáros lába nem zavarja a túrázókat, akkor nem kell ezt kinyírni. Hát figyelj, a csónoki fenség után szerintem... Szerintem se lesz semmi gond. Tehát itt végig lehet battyorászni, és akkor nem kell kinyírni a sínt. És itt van a derítő. Hát itt nem kéne beleesni. Aha. Ugye a csillő plastikusabb, itt van egy fa keresztbe. Itt főszerűen jönni egy ötfélre. Itt kell megcsinálni egy kis lejárót. Hát vagy még nyílni, de szerintem ez itt egyszerű. Egy kicsit félredobálni a fákat. Innentől gyakorlatilag végig nyiladék fölfel, ott a villanyoszlopig kell eljutni. Odáig egy ilyen csapás. Most itt az a kérdés, hogy itt van egy ösvénykör, mert ezt nem néztem meg. Oda majd elmentem. Az a villanyoszlop már onnantól kezdve egy villanyoszlop nyiladék az egész. Aha. Megnézzük? Hát kezdjük akkor ott, már az van messzebb, és akkor nem kell fölsétálni, mert az... Ja nem. Annak küldöm a trekkjét, mert azt fölvettem. Azonnantól már egyértelmű. Kaptál. Ja, hát ilyen. Itt ennyi, hogy alul is lehet, fölül is, mindegy is. Innentől kezdve egy ösvény van végig, föl egészen a Balvit felső port helyerig, ez a nyiladékban. Itt fölösleges végig sétálni. Aha, és akkor itt tudnánk menni tovább. Itt föl tudsz menni a Balvit nyiladékon, vagy a Balvit felső port És aztán jobbra. És utána jobbra vissza a Kálvár. Jobbra vissza, és akkor már ott is vagyunk. Azt is lehet, hogy